Ma történt velem egy érdekes dolog. Elmentünk a Walmartba bevásárolni mindenféle kaját. Az odaúton nem is volt semmi gond, de mikor végeztünk, jöttünk hazafelé, mentünk át egy átjárón, gyalogátkelő helyen. Ahogy odaértünk, és elkezdtünk átmenni a járdán, átbiciklizni pontosabban, akkor kezdett el villogni a lámpa, hogy abba kell hagyni az átkelést hamarosan. De hát már ott voltunk a járdán, és haladtunk át, szóval ez minket talán így nem érintett, mert muszáj volt átmenni. De ahogy mentünk át, akkor jött egy autó oldalról, és úgy kellett neki gyorsan megállnia, majdnem elütötte az asszonyt. Én gondoltam is, hogy hát ez elég közel volt, tehát ez van. Szóval hajtottunk tovább, nem tudom, ilyen 20-30 métert, 40-et, nem tudom. De ahogy haladtunk előre, akkor történt valami. No, la polizia, no, porco Dio, no, figlio di puttana, no. Igen, a rendőrség volt, egy rendőrautó villogva jött mellettünk, aztán beállt elénk, aztán kiszállt a rendőr, mi meg megálltunk, hogy mi van. Gondoltuk, hogy megkérdez, hogy mi volt az, hogy az autó majdnem elütött minket, de helyette azt mondta, hogy látta, hogy mi átmentünk a piroson. Az asszony mondta, hogy az nem úgy volt, hanem mi mentünk át, és akkor kezdett el villogni, de a rendőr nagyon mondta, hogy ő mindent látott, ő látta, hogy átjöttünk a piroson. Először az asszonytól elkérte a személyét, aztán meg jött oda hozzám. Amikor a táskámat kinyitottam, hogy elővegyem belőle a személyimet, akkor megkérdezte a rendőr, hogy van magánál fegyver. Én meg rögtön rávágtam, hogy nincs. De volt? Igazából nem is tudom, de mindjárt megnézem. És volt. Szóval ha a rendőr átvizsgálta volna a táskám, akkor megtalálta volna a bicskát, és elkezdett volna kötekedni velem, vagy nem tudom. Igazából neki ez egy rutin dolog, felteszi ezt a kérdést naponta 5-6 embernek, gondolom. Viszont ez egy átlag embernek egy ritka esemény, hogy megkérdezik tőle, hogy van-e nála fegyver, meg megállítják az úton igazoltatni. Velem is körülbelül 25 éve történt ilyen utoljára, hogy bicikliztem az úton, aztán megállítottak. Szóval nem csoda, hogy még az is rögtön kiment a fejemből, hogy volt nálam egy bicska. Nézett rám, én meg átadtam neki, hogy tessék, itt van, de mondtam én is, hogy akkor villogott a lámpa, amikor átjöttünk. Nem volt piros. Elment, addig az asszonnyal beszéltem, amíg leellenőrizte a személyinket, hogy kik vagyunk. És akkor jött a rendőr oda, hogy hát valójában ő se látott semmit, meg hogy ezt megúsztuk, meg nem ad semmilyen büntetést, csak visszaadta a személyt, aztán annyi. Aztán gondolkoztunk, hogy vajon miért volt az, hogy először nagyon látott mindent, aztán meg semmit se látott, meg hogy a végén nem adott büntetést. De aztán eszembe jutott, hogy nálam volt a táskám, azon meg rajta szépen a kamerám, és hát amikor igazoltatott, akkor biztosan látta, hogy nálam is kamera van, testkamera, és gondolta, hogy biztos felvettem mindent. Sajnos nem vettem fel, pedig jó kis felvétel lett volna belőle, meg a videóz jó is lett volna, de nem volt bekapcsolva. Viszont ő azt hitte, hogy be van, úgyhogy ezzel megúsztuk. Biztos arra gondolt, hogy ha ő azt állítja, hogy mi átmentünk a piroson, de aztán kiderül, hogy a kamerával felvettem, hogy nem mentünk át, akkor az neki úgy kínos, azért engedhetett el minket. A lényeg, hogy annyit mondott, hogy eljöhetünk, én megköszöntem, meg elköszöntünk egymástól, és annyi. Szóval ezt megúsztuk. Persze szerintem, ha nagyon akart volna, akkor biztos talál néhány problémát, mit tudom én, a biciklikkel, vagy hogy hol mentünk, hogy mentünk, de akkor volt 5 óra, szerintem már haza akart menni.
Ő meg épp a rendőrségre hajtott befelé, ott állított meg minket. Szóval ez volt a mai nap.